A káliborok a legjobbak az egész világon. Mi meg itt fenn a büfébe éppen mulatunk. Mindjárt ellenőrizzük. Tehát, hogy így nára mondja, hogy a filmet közben én egy kicsi performance-ot csináltam a nézőtéren, szerint az RT-ről esett egy pohár, és pont az én filmem van. Én nagyon figyeltem, hogy kire esett rá, és azt is figyeltem, hogy fölpattan-e az a valaki, és a mentők megérkeztek. Szia! Valamit énekeljél. Annyira kívánjuk. Élesség? Egészségtaláló. Nem, élesség. Élesség? Hát autofókusz, ne szórakozzunk már.